pikáns cukrász Andrea Corkhill, a repülőlány Lauren Texa és a sípos Holly George. Valamint az angyali Swensen, a Narancsvidék igazi ingatlan ügynöke Daniel Alders és a lóugrató Ashley Ente. Ez kemény volt. Idefentről nem tűnt alap. Hey, hopp, ez nem fair. Maradjanak velünk, mert Jill tovább nyafog, a lányok pedig tovább esnek. Ez a hölgy válasz a lehetetlen küldetésben, ahol utolsó 6 játékosunkat végre megkíméli a vihar, ugyanis kisütött a nap. Az időjáráshoz hasonlóan kiszámíthatatlan módon Johnny nyerte. Hey, mit keresel ide fel? Szia, Anderson! A gyönyörű időjárás és Hanson hetszelődése véget úgy döntöttem ideje cserélni. Jó, van itt, tetszik. Természetesen örülünk, hogy itt vagy, de elárulnád, hogy mit csináltál John? Ne aggódj, gondoskodtam róla. Jill? Jill? Mit csinálsz, hogy John? Hol van Jill? Oda fent a stúdióban. Szia, John! Jill, hol a jégkrém árus, akiről beszéltél? Itt nincs is jégkrém. Nézzük az eredményjelzőt. Ahogy óhajtod, velünk van a pikáns cukrász Andrea Corkhill, a repülőlány Lauren Texa, a sípos Holly George, az angyali Swensen, a Narancsvidék igazi ingatlan ügynöke Daniel Alders és a lóugrattató Ashley Ente. Jill, ez egy brilliáns ötlet a sok fájdalom után, amit John okozott neked, de nem értem, hogy miért nem akkor találtad ki, amikor még zó volt. Tudod mit, Anderson? Most valami sokkal rosszabbal kell szembenéznie. Tudod mi az? Dúsztom sincs. A lehetetlen farm szagá. Igen. A farm 4 büdös szakaszból áll. A versenyzőink az istálló futammal kezdenek, aztán a madári esztődeszkák után jön a futószalag, és végül a kukoricacsöveken át a célen elé. Ám ügyelniük kell a farmeszközeinkre, a vasvillára, a silóra és az emberebből traktorsöprögetőre. Új oldalvonali riporterünk John Hanson első játékosunkkal beszélget, a pikáns cukrász Andreával. Korábban nagy volt a Sad Hanson, lássuk, mit tudsz. Mutasd. Na most mi volt a legmocskosabb torta, amit sütöttél? Egy... Hát ez aztán tényleg kosztostalan. Ugye milyen jó személyes kontaktust teremteni, John? Megszólalt a kakas, és munkásaink már dobálják is a ma reggeli tojásokat. Mit hagyom a fogam? Cukrászunk feláll, de csak azért, hogy a traktorsöprögetők elkaszálja. Ez aztán a lédús torta sütő. A viccem lényege, hogy fogtam a tortaszót. Inkább folytassuk. Jó.